Sziasztok! Ebben a videóban az angol közétkeztetésről fogok nektek beszélni, azon belül is kizárólag az óvodai étkezésről. Én már több mint 10 éve élek az Egyesült Királyságban, és van egy 4 éves kislányom. Igazából azért szeretnék erről a témáról beszélni, mert gyakran hallottam Magyarországon élőktől, hogy a gyerekek itt Angliában biztos csak feldolgozott élelmiszereket fogyasztanak, gyors ételeken élnek, nincs rendes kaja, nem lehet jókat enni, és a többi, és a többi. Ezek a vélemények egyébként nagyon sokszor olyanoktól származnak, akik soha életükben nem jártak még az Egyesült Királyságban. Szóval ebben a videóban szeretnék ezekre a tévhitekre reagálni. Megmutatom nektek, milyen az óvodai közétkeztetés Angliában, egészséges-e vagy sem, milyen ételeket kapnak a gyerekek, és mennyire változatos az étrendjük. Az óvoda nem kötelező az Egyesült Királyságban. Vannak privát óvodák, illetve állami óvodák, vagy inkább úgy mondanám, hogy iskolai előkészítő. Mindkettő fizetős, ingyenes gyermekfelügyelet nincs Angliában. Csak röviden annyit a két típusú óvodáról, hogy a privát óvodák egésznapos gyermekfelügyeletet biztosítanak, általában reggel 7 óra 30-tól este 6:30-ig vannak nyitva, és egész évben üzemelnek. Az állami óvodák ezzel szemben reggel 9-től délután 3-ig vannak nyitva, és csak az iskolai tanév időszakában. Én a privát óvoda ételeit fogom most nektek megmutatni, ugyanis az állami óvodákban a gyerekek otthonról csomagolt ebédet visznek, nincs uzsonna, illetve vacsora, hiszen 3 órakor ők már hazamennek. A privát óvodában napi 5-szöri étkezést biztosítanak. A mi óvodánkban minden ételt frissen készítenek, nagyrészt bio alapanyagok felhasználásával. Nincs konzerves étel és feldolgozott húsokat, mint például szalámit, sonkát, virslit nem adnak a gyerekeknek. Cukrot általában, de nem mindig helyettesítik egészségesebb alternatívákkal, mint például datolya, juharszirup, banán vagy sütőtök püré. Nézzük is meg akkor, hogy mit kapnak a gyerekek reggelire. A kislányom óvodájában 4 féle ételből választhatnak a gyerekek. Lehetőség van pirítósra, vagy puha kenyérre, vajjal, lekvárral vagy marméttal. A marmét egy sötétbarna, sűrű, élesztő kivonatból készült krém, amelyet gyakran kenyérre vagy pirítósra kenve fogyasztanak. Itt ez rendkívül népszerű, erősen sós, karakteres íze van, amit sokan vagy imádnak, vagy nagyon nem szeretnek. Vitaminokban, különösen B-vitaminokban gazdag, és gyakran vegetáriánusok fogyasztják fehérje forrásként. A gyerekek 2 féle kenyérből választhatnak, teljes kiörlésű kenyér és fehér kenyér. Emellett választhatnak rizspehely, kukoricapehely, Vitabix vagy zapkása közül. A rizs és a kukoricapehely nem feltétlenül az egészséges kategória, a Vitabix és a zapkása viszont elég tápláló. A Vitabix egy népszerű teljes kiörlésű gabonapehely, amelyet főként reggelire fogyasztanak. Téglalap alakú, ropogós pelyhek formájában kapható, és általában tejjel vagy joghurttal tálalják. Általában nem tartalmaz hozzáadott cukrot. Az óvoda organikus, teljes zsírtartalmú tejet rendel egy farmról, tehát nem boltit használnak. Az allergiás gyerekek számára gluténmentes kenyeret és zapkását, valamint laktózmentes vajat is biztosítanak reggelire. A gyerekek maguk készítik el a reggeliüket a zapkása kivételével, rendkívül önállóak, nagyon ügyesen szolgálják ki saját magukat. A reggeli 7:30-tól 9 óráig elérhető. A 10 órai általában gyümölcstálakból áll, mindig 2-3 különböző fajta gyümölcsöt tartalmaznak ezek a tálak. Narancs, mandarin, alma, szőlő, banán, dinnye, mikormi. 10 óra 30-kor a gyerekek körbeülnek, miközben az óvónéni mesét olvas fel nekik, és közben elfogyasztják a gyümölcsöket a kis tányérjaikon. Ebédre mindig más és más ételt kapnak, például csirke-curry, barna rizssel vagy kuszkusszal, sajtos hagymás kis vegyes zöldségekkel, cottage pie brokkolival, ami itt nagyon népszerű, tonhalas és kukoricás tészta, lencseragú, halaspite burgonyával. Az óvoda vegetáriánus, glutén és tejmentes opciókat is biztosít, ahogy azt már említettem. Ebéd után a desszert mindig organikus, natur, görög joghurt, házi készítésű kompóttal, ami opcionális,
vagy gyümölcssaláta. Az uzsonna is mindig változó, például zöldségleves házi kenyérrel és sajttal, paradicsomleves, csontleves, pogácsák, frissen készített kenyérrel és salátával tálalt szardínia. A szardíniát mindig frissen szerzik be, nem konzervből. Nagyon népszerű itt az Egyesült Királyságban a jacket potato sajttal és tonhallal, vagy babbal és sajttal. A gyerekek nagyon szeretik, sokan csak vajjal fogyasztják, sokan kizárólag csak sajttal. Van szendvicstál is, minden héten tojásos, sajtos, tonhalas tekercsek, zöldséghasábokkal, például uborka, répa vagy paprika. Az óvoda számos zöldséget maga termeszt, és a gyerekek aktívan részt vesznek a gondozásukban. Az óvodának van egy saját kiskertje, ahová a gyerekek rendszeresen ellátogatnak. Ez nem csak szórakoztató időtöltés számukra, hanem rendkívül hasznos tanulási lehetőség is. A gyerekek megtanulják, hogyan nőnek a zöldségek, gyümölcsök és milyen gondoskodást igényelnek. A gyerekek gyomlálnak, öntöznek, kertészkednek, és külön öröm számukra, amikor saját termesztésű növényeiket látják az asztalon. A gyerekek rendszeresen sütnek is, például kekszeket, muffinokat, és nagy örömmel fogyasztják el azokat, amikor kisülnek. Az uzsonna egy kiadósabb étkezését, míg a vacsora már sokkal könnyedebb, például egy kisebb szelet banánkenyér, zöldséges pogácsa, vagy olyan apró sütemények, mint például muffinok, vagy kekszek, amelyeket a gyerekek maguk készítettek. Ezeket nem úgy kell elképzelni, hogy egy nagy méretes muffint kapnak vacsorára, általában mini muffinokat készítenek, vagy például vajas kekszeket, amiket szintén egész kicsi méretűre formáznak. Én úgy gondolom, hogy rendkívül változatosan étkeznek a gyerekek, az ételek gondosan tervezettek, rengeteg zöldséget és gyümölcsöt fogyasztanak. Zárásként szeretném elmondani, hogy a szülők mindig pontosan nyomon követhetik, mit esznek a gyerekek az óvodában, és azt is, hogy mennyit fogyasztanak az adott nap. A szülők számára teljes átláthatóság biztosított, így bármikor betekintést nyerhetünk az étlapba, és bármilyen speciális kérés esetén rugalmasan állnak a rendelkezésünkre. Az óvodák konyhája rendszeresen ellenőrzött, kiváló higiéniai feltételekkel működik, és a friss alapanyagok használatára nagy hangsúlyt fektetnek. A gyerekek szoros kapcsolatban vannak a főszakáccsal, aki nem csak a tápláló, hanem a vizuálisan is vonzó ételek elkészítésére törekszik. Én úgy gondolom, hogy mindez hozzájárul ahhoz, hogy a gyerekek pozitív, egészségtudatos viszonyt alakítsanak ki az ételekkel, és élvezettel vegyenek részt az étkezésekben. Bár az Egyesült Királyság óvodai közétkeztetési rendszere számos pozitívumot kínál, és elkötelezett a gyerekek egészsége mellett, mindig van tér a további finomításokra. Például az előre csomagolt, szeletelt szendvicskenyér reggelente, vagy a cukros gabonapelyhek nem feltétlenül illeszkednek a legoptimálisabb táplálkozási irányelvekhez. Itt lenne lehetőség a tudatosabb, egészségesebb alternatívák bevezetésére. Az angol közétkeztetéssel kapcsolatos negatív sztereotípiák, miszerint csak egészségtelen, gyors étel jellegű ételeket kínálnak, úgy gondolom nem feltétlenül állja meg a helyét. Köszönöm, hogy velem tartottatok, ha érdekelnek további hasonló témák, ne felejtsetek el feliratkozni.